Az energiaitalokat élénkítő és vitalizáló hatásuk miatt vásároljuk. A módosított cukornak, a koffeinnek és a vitaminoknak köszönhetően szervezetünk nem csak később fárad el a szokásosnál, hanem testünk hamarabb bontja le a zsírt és csökkenti le a koleszterin szintet is. Persze csak akkor, ha mértékkel fogyasztjuk ezt a funkciós nedűt. Mivel a világon évente több billió liter energiaitalt fogyasztanak az emberek, így a magyar tulajdonú Hell energiaitalgyár 2010-ben döntötte el, hogy bértöltés helyett inkább egy saját tulajdonú gyárat épített fel a Borsod-Abaúj-Zemplén megyei Szikszón, ahol a legmodernebb technológiát képviselő német palackozó gépsorral kezdtek el dolgozni. Az üzem óránként 48 000, évi 250 napos termelés mellett közel 300 millió dobozos üdítőt gyárt, amelynek kapacitása bármikor megduplázható. A számítógépes vezérlésnek köszönhetően alig 50-en dolgoznak a több mint 30 országba szállító üzemben. Az ördögfejes ital ráadásul annyira népszerű, hogy már Brazília is jelentkezett a gyártására. A kérdés így tehát jogos. Miből és hogyan készül ez a népszerű magyar energiaital? A felmelegített cukrot először vitaminokkal, különböző ízesítésű porokkal és poroldószerekkel keverik össze, hogy létrehozhassák az energiaital sűrítményét. Az országonként ugye a helyi jogszabályok, törvények, helyi ízlések miatt különböző receptúrákat használunk. Például vannak olyan országok, ahol megvan limitálva van a taurin mennyisége, limitálva van a koffein tartalom mennyisége, így ezekben az országokban ugye csökkentettük ezeknek az alapanyagoknak a mennyiségét, viszont vannak olyan termékeink, ami ugye a cukortartalmat csökkentettük, mert ott az ízlésvilág ezt kívánja. Egy másik gyártósoron eközben a töltésre érkező üres alupalackokat egy lézerrel működő szerkezet átvizsgálja, hogy azokban nem került-e véletlenül valamilyen szennyeződés, illetve a dobozok, a szállítás és a kicsomagolás során nem deformálódtak, csorboltak-e meg. Ha a berendezés az esetlegesen megsérült palackokat kiszelektálta, akkor egy másik műszer kiöblíti a fémdobozokat. A sűrítmény és a nyom elemeitől megfosztott ártézi víz összekeverése után egy mixergép széndioxidot juttat a termékbe. Majd a palackozást követően egy speciális záró szerkezettel zárják le az italt. A terméken ezt követően tüntetik fel a gyártás percre pontos időpontját és kódját. Töltés után egy alagút pasztőrön halad végig a késztermék. A zárás ellenőrzést is nagyon jól szolgálja, ez a magas hőmérséklet és nyomás, ami ebben az időszakban uralkodik a dobozban. Óránként 4 alkalommal juttatnak szondát egy találomra kiválasztott dobozba. Ez a csip végigköveti a palack útját a tisztítástól a töltésen át a termék lezárásáig. Persze ezek a tengeralattjáróknak becézett palackok nem kerülnek kereskedelmi forgalomba. A szondákat minden egyes alkalommal kiszedik, és a Pokol laboratóriumában értékelik ki az általa mért adatokat, úgy mint a pasztörizáció hőfokát, illetve a nedű mikrobiológiai összetevőit. Az ital útja innen már a fogyasztókhoz, a bélpokolba kerül. Let me see you strip. Let me